ellőtték, mikor még anyával és apával együtt ünnepeltük. Tudod, még a baleset előtt. Soha nem lesz már olyan, mint akkor volt. Már sohasem lehet olyan, mint mikor apáik még éltek. De az a legfontosabb, hogy itt vagyunk egymásnak, összetartunk és szeretjük egymást. Ez a karácsony lényege. Szerintem más gyerekek ilyenkor a családjukkal vannak. Boldogan vacsoráznak, ajándékokat mutogatnak. Ebben biztos. Támadt egy ötletem. Járjuk körbe a várost, és énekeljünk karácsonyi dalokat. Itt talán mások karácsonyát is még boldogabbá tehetünk. Menjünk el az egyik osztálytársamhoz is. Itt lakik a közelben, abban a nagyházban. Rendben, menjünk. Remélem nem zavarjuk majd őket. Karácsony ünnepén mindenhol gyertyai, ékességgel képe a gyertyalán. Minden nap gyújtsatok gyertyákat, emberek, égen a végelán mindenhol már. Nyalány kis gyertyalán, hol van a két madár, mindenki várja őt, miért nem jön már. Sok még a gyűlölet, réség és szenvedés, mikor lesz vége már kis gyertyalán. Fenyőfa, sok cukor, ajándék mindenhol, de az én szívemben nincs nyugalom. Boldog karácsony, drágám, itt az ajándékod. Bonsd ki, remélem tetszeni fog. Jaj, szívem, köszönöm, de mi ez? Hol az plusz volt? Most komolyan csak ennyi? Ennyit érek neked? Mi van az autóval, amiről beszéltünk? Hogy lehetsz ennyire smuci? Mivel a baj? Ja, hogy kocsi, szerinted ez lenne a megfelelő? Karácsonyra menő autó? Szerinted egy ócska bundáját mentem hozzá? Ezért nevelem a gyerekünket? Tehetetlen vagy. Szerinted ti keresít össze a pénzt? Itt a kacsalábon forgó házba tartágos lapozhat a gyereket? Meg kedvedre szépítkeszes. Más dolgod nincs is, és még te követelőzöl? Te már nem is szeretsz engem. Pedig miattad járok egyfolytában műkörmösöd, szoliba, meg fodrászod is, de te ezt sem értékeled. Drágám, kérlek, ne mondj ilyet, hiszen oda vagyok érted. Csak mostanság a sok melló miatt nem volt időm ezt jobban kifejezni neked. Gyertek, próbáljuk meg felvisszani őket. Sziasztok, gyertek! Sziasztok! Jó estét! Énekelhetünk önöknek egy karácsonyi dalt? Nagyon örülnék neki, ha velünk tartanának, mert nekünk nincs pénzük ajándékokra. A legnagyobb öröm már nekünk.
családukat. Lány és fiú együtt sétál, test a testtől megoldás vár. Nem szabad, hogy elfelejtsék, mi mondani szerelem. Egy út van, én elben hiszek, a minden felsőbbrő szeretet, a rossz felett győzni fog a jó. Mi is nagyon szeretünk titeket. Gyertek be! Jó estét! Énekelhetünk önöknek egy karácsonyit? Nem ugye ezt közel érkeztünk, hoztunk pár vendéget.
Képzeljétek, a feleségemmel minden évben sok mézes kalácsot sütünk, meg ajándékokat készítünk, majd szétosztogatjuk a városban a járókeknek, hogy minél több emberen csajunk mosolyt az arcára ezzel karácsonykor. És épp azon gondolkoztunk, hogy fogjuk mindezt véghez vinni a fájós öreg lábainkkal. Erre így vezélek benneteket a jó sors. Lenne kedvetek ebben segíteni? Igen! Rendben, akkor fogjatok egyet tárcát, és már mehetünk is.